Szevasztok a következő videómnál. Ma is hoztunk nektek ilyen kicsi összehasonlítgatást. Már lassan kezdjük unni amúgy ezeket az összehasonlítgatásokat, de még ezért megcsinálunk egy-kettőt, aztán majd meglássuk, hogy milyenek. Témát. Igen, milyenek lesznek tovább. Na, ma ilyen megint persze SRP-ot hoztuk el, és a szlovák gyártótól, nem is szlovák, de a szlovák behozatótól A Privatex gyártsa Pyrotechniknek. az a Spiritesero hordja be. Nem fog benne biztosan úgy, hogy a Privatex gyártsa, de gyártassa. Spiritesero van írva, hát ez a Pyrotechnik. Ezeket árulják általában ilyen Kaufland Ilyen kis üzletláncokban, vagy a Tesco-ban. Ilyen kis boltokban a üzletek előtt. Igen, és extrém áron szokták ezeket árulni. Kegyetlen brutális áron. Extrém áron. Csak példának mondjam, ez egy 16x20-as telep, 16 lövés 20 mm, mind a kettő. A Pyrotechnik Kauflandban 20 euró, SR Pyro 6,50 talán most az új ár, vagy 7 euró. vagy 7 euró, 7 euró, bocsi, igen. 7 Ide beárazás 7 igen, euró. 7 euró körül ennek. Úgyhogy brutális árkülönbség. Ezért képesek elkérni valahogy igen. 50 euró körül. Azt nem is, nem emlékszünk meg, hogy... Úgyhogy sác per 20 000 forint, úgyhogy... Igen. És ez már sok. tavaly vagy 2 évvel ezelőtt is már, 2-3 évvel ezelőtt is ugyanennyire árulták, abban biztos vagyok. Ez a 20 euró az 8 000 forint körül van. Igen. És a hackert azt nem is tudom, nem akarok hülyeséget mondani, de az kb. 20 euró. 20 körül van, igen. Igen. 8 000 forintig vannak a 16 lövéses 30 mm-es. Igen, valahogy úgy. Megnézhessük, hogy milyen hatóanyag. Hihetetlen árkülönbség van a kettő közt, úgyhogy én is már ki akartam ezeket próbálni, mert nem tudom elképzelni, hogy mit tudnak annyival többet azért az áré, mert... Mindenki keres rajta, aki végigmegy. Jó sokat. Meg a takarítónő is. Az is, no. Megnézzük valami hatóanyagokat, hogy mennyi van benne. Itt például ebben a hackerben van 296 g. Nem tudom, ott abban mennyi van. Nézem. 312. Több van abban, elvileg. És a Wantedban pedig 108,8. Ebben 112. Papíron mind a kettőben több, ezekben több van. Kíváncsi vagyok, hogy mit fognak tudni, hogyha 3x3 vannak. Ezek a nagyobbikok, ez 16 lövéses 30 millis. Ugyanúgy. Ez a Snehul-Jenka, ez a hófehérke. Ez egy modern hófehérke. 18 feletti. Minden modern Mona Lisa. Igen. És a másik, az még 16 lövéses 20 millis. Ugyanúgy a Wanted is, ez a régi klasszika, ez nagyon régóta van. Na jól van, szerintem menjünk és próbáljuk ki őket, aztán meglássuk a különbségeket. Ja. Na szóval lövés után vagyunk, hogyha megnézzük az elsőt, a 16x20-asakot, akkor azért lehetett látni, hogy ugye a Pyrotechniknél, amit a Spirit árul, ott valamivel színesebb effektjeink voltak, míg az SR Pyronál arany,
de viszont ez is telepfüggő még. Igen, telepfüggő, plusz hát egy kicsit ritkábbak is voltak azok a effekteket, nagyon picikével, a pirotechnikával persze. És utána, hogyha tovább megyünk a 30 mm-esnél, ott viszont elég alacsonyat robbantak a pirotechnikes effektek, majdnem oda jöttek a csillagok a földre, igen. De viszont ami plusz, hogy volt ilyen fütyülős minden egyes lövésnél fütyülte, ami hát kinek, valakinek tetszik, valakinek nem tetszik. Hát szerintem mindenki döntse el maga, de mi felőlünk, ahogyha megnézzük az árat is, hogy majdnem, hogy háromszoros ár van, azért, és nem kapsz érte semmivel többet, mint az SR Pirotól, akkor egyértelmű választás az SR Piro első. Sajnál 30-asnál mondom, hogy talán az SR Piro szebb volt. Hát 20 millis az kb. Egyforma volt. Ha 10 és pofonnak, ha valaki színesebbet, akkor igen, na de az SR Pironak is vannak színesebb telepjei, és nem kell hozzá háromszoros árat kiadni, azért hogy színesebb telepet kapjál, úgyhogy nincs miről beszélni. Ennyi, lássuk egymásra a következő videónál. Az biztos, sziasztok! Köszi.